az még mindig lefelé jövünk azóta föntről, és lehet látni, hogy mekkora mélyedés van. Itt is jobb oldal irányba kell majd menni, és akkor utána lesz egy ilyen kezdőpálya, az épület előtt megyünk el, ahol vagyunk, és az épület mellett fogunk lemenni. Ha szembenézzük, az épület jobb oldala mellett fogunk lesíelni 1400 felé, ahol alszunk, annak a nagy épületsávnak. Most arra le? Igen, igen, igen. Jöhetsz, Péterka. Oké, itt mehetünk tovább, és itt az épület jobb oldala mellett tudunk elmenni. Itt már vizesebb is, igen, meg jegesebb is volt itt, ott fönt a jó. 1006-on ilyen, hát ez van. Megyünk tovább. Ez az. Hát az alsón lemegyünk teljesen 1004-ig, jó Máté? Vagy Péter Pál? Először a lécek legyenek jól, úgy. És ne úgy állj föl, úgy, ez. Merőlegesen. Oké, ügyes voltál. A cipzárod a zsebednél nincs felhúzva. Nem, még lejjebb lemegyünk. Na Marci, ezt fölvettem, ezt a felkelésedet. Micsoda? Felvettem az esésedet, meg a felkelésedet. Hello!
Na gyerekek, vesztek most benneteket, jó, aha, megyünk tovább. Várjatok, Marcinak havas lett ott is. Van abban belül egy bélés, azt rá kell húzni a cipőre, és akkor ilyenkor nem tud bemenni a hó. A ruhádban van egy bélés, aminek gumis az alja, nem Marci? Azt rá kell húzni a cipőre.